hagyományos gépészmérnök képzés ma a sikeres jövő záloga. A gépész új berendezéseket, mechanikai szerkezeteket, technológiai eljárásokat, gyártási rendszereket tervez és fejleszt ki. Emellett irányítja és szervezi a gyártási, üzemeltetési és javítási folyamatokat. Ezt a sokrétű és izgalmas munka lehetőségét kínálja a Pécsi Tudományegyetem Pollák Mihály Műszaki és Informatikai Kar gépészmérnök szakiránya. Az intézmény több ezer végzett hallgatójával és több mint 50 éves tapasztalatával hazánk műszaki felső oktatásának egyik legnagyobb, legszínesebb intézménye. A jövő szakemberei tudatosan választják a Dél-Dunántúli régió mérnök képzésének fellegvárát, amely a magyar műszaki élet egyik meghatározó központja. Érdekelnek a gépészeti problémák és a számítógépes tervezés. A Dél-Dunántúlon húzóágazat a gépipar, ezért a végzős friss hallgatók szinte azonnal munkához jutnak. Az egyetem a 7 fél éves oktatás során az elméleti képzés mellett nagy hangsúlyt fektet a gyakorlati orientációra. A képzés tantervében megtaláljuk az olyan alapozó tantárgyakat, mint a matematika, mechanika, áramlástan, de hagyományosan tanulnak a diákok gépelemeket, mechanizmusokat, szabályozást, automatizmusokat és robottechnikát. Komoly kapcsolataink vannak a értékteremtő gyakorlati cégekkel, igyekszünk az ő igényeiknek megfelelő képzést nyújtani, és tőlük pedig segítséget kapunk arra, hogy ezeket a bizonyos gyakorlati képzéseket esetenként a helyszínen tudjuk végrehajtani. A képzés mindazok számára ideális, akik egy kiszámítható és biztos megélhetési forrásra vágynak. Évekre visszavetíthető tény ugyanis, hogy a Pollák gépészmérnök hallgatói piacképes oklevelükkel szinte az államvizsgával egy időben jutnak munkához.